És hát megpróbálom megfelelő távolságból szemlélni az eseményeket, hát ha segít. Az sokat jelent majd ebben a dologban. Hát aki nagyjából engem ismer, az tudja, hogy azon kívül biztos, hogy háborús bűnös vagyok, és csak a Mossad küldhetett Magyarországon, senki más. Ez alapfelállás ebben a dologban. Azért mégis csodálkoztam rajta, hogy amikor tényleg azt küldte az embereket ide, akkor úgy nem nagyon vette észre senki, hogy akkor valamit tenni kellene ennek ellenére. Valami telefonban. És ami nagyon fontos, hogy ne a sérelmeinkből induljunk egy jövőépítés kapcsán, hanem a tényekből, ez egy nagyon fontos kérdés lenne. És még egy másik, amiről majd beszélni fogok, az arról szól, hogy ugye mi szerettük volna, hogy a világ megváltozzon itt közöttünk. Ugye? Arról már beszéltem a korábbi előadáson, hogy a világ akkor változik meg, ha mi magunk megváltozunk. Alapvetően egy egyensúlyi állapot, egyfajta status quo van a világban, és ahhoz, hogy ez a status quo felbomoljon, ahhoz magunknak is meg kell változni, mert a status quo-nak ilyen formában, hogy gondolkodunk, meg ahogy nem cselekszünk, vagy amennyit cselekszünk, részesei vagyunk. Tehát ahhoz, hogy ez tényleg megváltozzon, először magunkon kell kezdeni a változást, ráadásul arra vagyunk a legnagyobb hatásra. Eddig ezt el tudjuk fogadni. Tehát szeretnénk, hogy a világ megváltozzon, ennek egyértelmű következménye csak akkor változik meg, hogyha mi magunk megváltozunk, és változtatni pedig önmagunkon néha a legnehezebb. Na, olyan könnyű lenne megmondani a másiknak. És még van egy rossz hírem, hogy a magunk által generált változás az először és utána több hullában visszacsap ránk. Avval csap ránk, hogy tényleg megváltozik a világ körülöttünk, a környezetünk megváltozik, gyermekeink, szüleink, testvéreink, barátaink, csodálkozom, hogy mi baj van ennek az embernek. Hát nem volt pedig, hogy az iskolába bejárt tanítani, vagy lefényezte az autókat, és most megőrült, vagy most mi meg akarja váltani a világot, mit akar itt csinálni. De tetszik vagy nem tetszik, mindaz, amit cselekedtünk, az megváltoztatta a körülöttünk lévő embereket is. Igen ám, de ez a változás azt jelentette, hogy az életünk teljesen gyökeresen megváltozott, és arra magunk által generált változásra nekünk is alkalmazkodni kell. Ez nagyon nehéz volt. Tehát kiderült, hogy ha megmozdítjuk a világot, akkor tényleg kiesik minden a korábbi formájából, de elindul mozgásba, és jó volna jó irányba tartani, de néha, hogyha nem törődünk vele, ugye, mert kivittük elnézést mondjuk a ketrecből a tyúkokat, és most nem ott tartjuk, hanem szakaszra próbáltuk engedni, akkor rá kell dömölni, hogy akkor kerítés meg kéne csinálni, meg be kéne foltozni, mert különben szétfutnak mindenfajta irányba. Tehát, hogy kiderült, hogy igen, egy magasabb szintű élet, egy újabb lépést jelent, és nekünk egy újabb alkalmazkodó képességükről kell tudni tanúbizonyságot tenni, fontos saját magunk által generált változások kapcsán. A másik fontos dolog, hogy rengeteg közösséget építettünk. Talán valaki emlékszik még rá. Ugye, alkotmányosság kapcsán az a bizonyos új vagy régi tehetségkutató program, az utolsó, amit végig kell vinni az országban. Emlékszünk még rá? Fő feladatok voltak, és sokan kérdezték tőlem, hogy hát Ferenc, az hogy van az, hogy nekiállunk, és hát 100 számra alakultak a Magyar Szövetségek közösségek, és hogy miért van az, hogy egy csomó bebukott. Hát azt tudtam mondani, hogy ott, ahol nem sikerült egyetlen egy olyan embert se találni, akit a korábbi élete, tanulmányai, barátai, családja fölkészített a vezetői a feladatra, azt nem mi csináljuk meg, az is egy hosszú, elképesztő hosszú tanulási folyamatnak az eredmény, hogy valaki ideig el tud jutni, hogy ezt föl tudja vállalni, hogy ha ezeket nem találjuk meg, és egy 30-40 fős csapatban nem találunk egy darab ilyen embert, akire a többiek egy idő után felnéznek, hallgatnak és követik, és hajlandó megsimogatni az embereknek a fejét, és nem mindig csak beléjük rúgni, akkor ettől a pillanattól a közösség úgyis működésképtelen lesz, mert nincs benne egy megtartó erő, egy kristályosodó pont nincs benne. És ott, ahol meg van, ott meg fog maradni. És akkor azt mondtam, hogy nem elsztelenség, hogy új és új közösséget kell létrehozni folyamatosan, mert nekünk egy dolgunk van, hogy úgy összegyűjteni az embereket elnézést egy ilyen hálóval, hogy egyre több alkalommal bukkanjon benne föl egy olyan ember, aki tényleg képes vezetni. És ebben benne van az is, hogy vannak, amikor a halak közül egyik se fog, és ebből halászni nem lesz sose, hanem csak az értéktelen halak vannak ott, de ők se értéktelenek, csak várnak már valakit, aki hajlandó őket megemelni egy kicsit magasabbra, és észrevenni bennük az értéket. És egy másik fontos dolog volt, amire próbáltunk építeni, az egyik az a munka, az elvégzett munka. A magyar ember a cselekedetei alapján kell, hogy megítélje a másik embert, és ez elég jól ment körülbelül egy évig, aztán egy év után úgy kezdett elfelejtődni, amint a hivatali szerkezeti struktúrája a Magyar Szövetségnek elkezdett kiépülni. És
És egy idő után hirtelen csak azt vettük észre, hát én már magam most, hogy mondjon, azt vettem észre, hogy olyan emberek, akik egy fikasztit nem tettek ezért a rendezvényért, olyan szépen körbevették és lezárták a területet, és ott a nyakendősökot tetették egymást, hogy hallja. Igaz? Aki ezt látta. És hát, aki a régebbi előadásában emlékszik, mindig mondtam, hogy aki papírból olvassa fel a mondani valóját, és nem fogja meg a szerszámot, azt föl kell nézni, elmenekülni mellőle. Emlékszünk rá, hogy ezt elmondtam? Na most azt kell mondanom, hogy ezt sajnos nem tartottuk be, nagyon sokan nem tartották be, hát egyszer csak nem vettük észre, hogy ki az, aki nem veszi kezébe a szerszámot, és egyszer csak megjelentek azok az emberek, akik papírban aktarákat tudtak használni, amelyek csak lehetett. Sőt, egyre több papírt gyártott. És hát van még egy másik dolog, amit azért egyeztetnünk kell, azt be kell vallanom nekem, hogy nekem 1996 óta van működő közösségem, aminek a tagjai sokszor cserélődtek, az amik az Rényi Baranta Egyesület, mint egyesület, aztán van a Baranta Szövetség. Ez pedig azt jelenti, hogy úgymond közösségalkotási, hogy mondjam, próbálkozásokat tekintve, hát egy picivel több tapasztalatom volt, mint néhány ember. Másik az, hogy több ezer embert működtetve akár a Barantán keresztül is, hát picivel több tapasztalatom volt, mint néhány ember. Mit jelent azt, hogy 2000 embert rá kell venni valamit csinálni. És én azt gondoltam, ez egy akkori állapotom volt, ugye az ember fejlődik és csak megvilágosodik minden alkalommal, hogy ezt a tapasztalataimat én ezt át tudom adni a következő új fiatal közösségeknek, hogy nem biztos, hogy mindig keresztül kell menni azokon az utakon. Azokon a nehéz, rögös úton, mi mindannyian végigmegyünk, és én azt gondoltam, hogy nagyon sokan el fogják fogadni a jó tanácsokat ezzel kapcsolatban, hogy mivel nem szabad belemenni. Illetve, amikor az előadásokon voltam, azt hiszem majdnem mindenhol elmondtam, hogy készülni kell a nehéz időszakokra, hogy van a lelkesedési időszak, aztán a nagyon, akkor most keressünk vezetőt, aztán nem akarja vállalni senki, hogy ha vállalja, nem biztos, hogy jó, akkor jönnek a viták, a veszekedések, akkor a kibékülések, akkor a hullámzó teljesítmények, az állandó megújulásra való kényszer. Tehát erre ez nem úgy működik, hogy na most, ez összejött, mindenki vigyorog, és bevonulunk a paradicsomba. Tehát ilyen nincs. És tetszik, vagy nem tetszik, ez annyira egyszerű, ugye, hogy a kisgyerek, az még nem láttam egy kisgyereket se, tehát biciklizni már láttam, hogy valaki ezt csak megindult, a kisfiam milyen volt, fölütött a biciklitre, ezt gondoltam, hogy hányszor kell majd igazítani, hogy föláll a földről, hogy amikor elesik, de nem, hát egyébként ment, azt őt nem törődött semmire. De a járó-kelő emberek közül, tehát amikor elkezdtük ezt az egészet, azért nem láttunk olyan gyereket egyet sem, aki jó párszor nem erte volna magát oda a földhöz, vagy amikor a lépcsőn, meg a különböző szintkülönbségi dolgoknál tanulta ezt a dolgot, néhány kellemetlen baleset érte volt. És tehát ezen megyünk mi most keresztül, mindannyian, hogy ezek a kellemetlen balesetek, és amúgy ez belejárni magának ennek a tevékenységnek, ezek meg fognak történni, mert egyszerűen az, aminek az irányába elindultunk, arról szinte rajtunk kívül már senki nem is tud bennünket tanítani, mert nem tartott senki. És ezt miért merem mondani? Mert például Böször pusztánnál nem tart egyetlen magyar civil közösség sem. Tartott valaki? Tehát azon a szinten tart, el lehetett most menni, meg lehetett nézni a magyar nemzeti vágtát, ők mi volt. Tehát azt meg lehetett nézni, és lehetőségben össze lehetett a kettőt hasonlítani, és az egyiket az ország elnyős nemzeti kormánya által lerakott érték volt, a másik meg a tiétek. És ti körülbelül úgy 3-4 nagyságrendel vertétek ezt a teljesítményt. És nem azért, mert elfogultak vagyunk. Hogy valaki megkérdezi, hogy ez mint show, ez mennyire volt jól összealakul és összeszervezve, hogy egy amerikai azt mondja, hogy bagatell. Ez fos. Mint ahogy el is mondta nekem az egyik ilyen kanadai producer, hogy ez szerint nem tudom mi. De az a skót, meg velszi civil szervezetnek a vezetők, akik eljöttek Böször pusztára, azt mondták, hogy ők soha nem tudják, hogy fognak-e valamit tartani, mint mi. Ők ezt nem tudják, hogy mikor fog ott tartani mondjuk a skót civil társadalom, hogy idáig eljusson. És akkor olyankor gondolkozunk rá, hogy annyira tudjuk magunkat ostorozni sok minden egyéb dologért, azért jó körültekinteni a világban, hogy akkor ezeket az eredményeket valaki elérje, vagy nem ér. Most ettől függetlenül rengeteg kérdés fogalmazódik meg, és ugye ez most nem egy igazi előadás, meg ilyenek, hogy most nagyon mondja, hogy nagyon kellemetlen dolgot kell most itt végig csinálnom, ugyanis én járom közösségépítő előadásokkal az országot, így már újból egy hónapja.
Viszont mindezt nem a Magyarok Szövetsége mentén teszem meg. Miután annak se tagja, se vezetője, se az Egyesületnek, se a mozgalomnak nem vagyok, ezért ezt nem is tehetem meg. Bösztör pusztán tettem egy ígéretet, hogy én ott elmegyek és megpróbálok segíteni, és hogy az egész működjön. Azt hiszem, hogy akik ott voltak, az itt velünk lévő szervezők között, az nagyon tudják, hogy amikor ott hétfőn megérkeztünk, akkor már semmibe érkeztünk meg, de péntekre minden működött. És azért is a semmibe, mert nagyjából mi tudtuk, hogy milyen erők lettek lebontva és leépítve ebben az egészben, és mi úgy gondoltuk, hogy nem hagyjuk veszni ezt az egészet, ennek a legfőbb szimbólumát, jelképét, hogy a magyar ember idáig el tudott jutni, és ezeket az eredményeket el tudta érni, ezt nem akartuk hagyni veszni. Utána azt gondoltam, hogy a munka meg a tett, ugye leveledben, amit valakik emlékeznek rá, amit még a Magyar Országos Gyűlés előtt szétküldtem, mondtam, hogy úgyis majd a cselekedet mutatja meg, hogy Bösztör pusztán ki mit ér. Hát, hölgyek, urak, szeretném elmondani, hogy a rengeteg embernek nem tűnt föl, hogy kettő között, tehát a nulla meg a valami között van-e különbség, tett vagy cselekvés. Rengeteg embernek a saját közösségünkből nem tűnt föl. Ugyanis kialakult egy fajta, hogy mondjam, kötelezően vállalt hatalmi kényszernek való megfelelés, ami amúgy a politikai pártoknál tökéletesen jellemző, és még sorolhatnám összes több egyéb dolgot, ahol jellemző, munkahelyek, egyebek. Tehát az a típusú nyíltság meg gondolkodás az nem jelent meg. Itt a lényeg, hogy itt valahogy is végignézzük mindazt, ami eddig történt. És a kivezető utat egy picit megpróbáljuk felmutatni. Most az, aki itt van, aki nem is tudja, mi az, hogy Magyarok Szövetsége, mi történt itt, meg hogy mi zajlott, hát az szerintem annak lehet, hogy egyből egy menekülést gerjesztő dolog lesz, amit itt hallani fog, viszont óriási tanulság. És pénteki napon Pap Lajossal és Molnár Józseffel találkoztam, illetve az éppen dolgokban egy fontos eredményeket elérő Benis Miklóssal találkoztam, és egy érdekes dolog volt, hogy a két öreg közül az egyik azt mondta nekem, hogy mindenütt én vagyok a felelős, mert végül is én vagyok a keresztapa ebben a dologban. A másik pedig azt mondta nekem, hogy én rossz korban születtem, és azt valamint a lovakkorban kellett ezt a típusú magatartást működtetni, és a mai világ nem így működik. Hát én eléggé meglepődtem ezeken a állításokon. Annyira, hogy egy idő után aztán föl is álltam, és elköszöntem, és mondtam, hogy nekem igazából itt nincs mit beszélgetni való, és ez egy nehéz dolog volt, nagyon. De ezt jobban tettem, mert már tényleg eljutottam volna odáig, hogy ha már keresztülői feladatai vannak, akkor ebben nevelési feladatok is vannak. És én az volt bennem is előtte, és ezt mondtam el Molnár Zoltánnak, aki ezt találkozót szervezte, hogy tessék megkérdezni az embereket. Jó, tehát azokat, akik eddigben dolgoztak, csináltak, cselekedtek, nem úgy működik ám, hogy majd néhány, mit tudom, nagy nevű valaki összeül, és akkor megbeszélő, hogy mi vagy lesz. Ki fogja megkérdezni az embereket, akik ebben dolgoztak, hogy végigvitték az egész. Tehát őket ki fogja számításba lenni? Miért nem tiszteli meg senki őket az, hogy meghallgassa a véleményeket, hogyha állítólag a rendrakás annyira fontos ez az. Még egy fontos dolog, most ez lehet, hogy majd Editnek nem fog annyira tetszeni, Benis Miklós nem rossz ember. Jó, még azok, akik mellette vannak, azok se rossz emberek szerintem. De ezt nem tudom már bizonyítani, mert ők nem is így gondolják, mert ők gondolják, szinte biztosan veszik, hogy én kaptam az ő frakjukat és tettem őket a lapátra valahogyan rá valami fantasztikus trükkel és mindenfajta egyéb mással, és úgy, hogy nem vagyok Magyarok Szövetséget tag. És azt is el kell mondanom, hogy a Magyarok Szövetsége megmaradt mozgalmi és egyesület és televíziós tagjait pedig megkértem, hogy hagyják el a Pázmány Péter utcát. Ez múlt hét kedden történt meg. Méghozzá, miután a dolog odáig jutott, hogy nem tudom eldönteni már, hogy ki kicsoda, meg mi micsoda, ki meg mit cselekszenek, elkezdtek néhányan azoknak a tudni kell, hogy a Pázmány Péter utcában 70 felnőtt, és kb. 40-50 gyermek jár, és emellett pedig több gyermekcsapatuk van Budapesten, több mint 220 fővel gyerekcsapat. És a szülők, akik behozzák a gyerekeket, őket kezdték el abajgatni, leültetni, meg elbeszélgetni velük néhányan, akik nem tudjuk, hogy kik voltak, de olyan dolgokat mondtak, hogy mi közben gyerekek nevelésével foglalkozunk, hogy a Magyarok Szövetségen belül milyen veszekedések és egyebek vannak, azt mi nem engedhetjük meg, hogy belevigyék abban a nevelési programba, amit mi ott megpróbálunk megvalósítani. Gondolom mindenki érti. Tehát, hogy ott mi azért fizessünk, mert ugye
január óta volt egy megállapodás, hogyha nem tudja a Magyarok Szövetsége mozgalom föntartani a központot, akkor a Baranta, nem szövetség, tehát nem az összes Baranta csapat, egy darab Baranta Egyesület, az Rényi Baranta, átveszi ennek a kezelését, és áprilisban ez meg is történt, és azóta viszont mi nem láttunk védett díjat a maradék irodákból, tehát sajnos ezt már amikor mi jeleztük, hogy át szeretnénk venni, akkor egyből tőlünk hónapokra előtt levonták a védelmi díjakat. Viszont mi most azóta úgy vagyunk, hogy elméletileg föntartunk valakiket, akik oda bejönnek és minket szívnak. Szülőknek, gyerekeknek és egyebeknek, és ez nekünk nem kell. Ezért én utána nem tudtam megállapítani, hogy most ebben kik voltak, hogy voltak, mint voltak, és utána egyre többször történt meg, ezért én megkértem őket arra, hogy hagyják el a Pázmány Péter utcát. Amellett, hogy szimpatizálok persze a Magyarok Szövetsége építő, teremteni akaró embereivel, viszont nem tehetem ki a gyerekeket ennek a vita, hogy ez a vita hova fog jutni, meg hogy hova fog eljutni. És hát akkor kezdjük az elején, az a legjobb. Annyit szeretnék elmondani, Miklós is azt mondta nekem, hogy már 10. változatban hallja tőlem, hogy mi hogy történt, meg mi hogy nem. És én annyit akarok elmondani, hogy hát furcsa lenne, hogyha 2 meg 3 év elteltével valamit nem tudna az ember másképp értékelni. Ezt megengedik nekem, hogy legyen annyi értem, hogy 3 év tapasztalás után azért belássak egy pár dolgot, meg átlássak, meg másképpen gondoljak, mint akkor. És hát főleg azért, mert rengeteg információval bővült az ember. És nem panasznapot akartunk ide jönni tartani, de hát én szerettem volna valami nagyon más, de látom, hogy szeretnek egy ilyen tiszta víz a pohárba. Ez egy nagyon kellemetlen feladat, és én ezt megpróbáltam 2 héttel ezelőtt, egy keddi napon, amikor a ügynek minden szereplőjét elhívtam, Miklósékat is, hogy ott most szembe lehet ülni egymással, és meg lehet beszélni, hogy akkor kinek mi a problémája és a baja. Sajnos ott akkor Miklós nem jött el, és a többiek sem jöttek el. Úgy, mint ahogy az ügyvívő testületi ülésen, meg ez a érteketetlen, amitől állítólag most ők megfosztották, hogy visszahívták, ugye létezik a Magyarok Szövetségnek a visszahívás intézménye, vezető visszahívásának az intézménye, és őt visszahívták minden tisztségéből. Amit persze ő nem is fogad el. Na most viszont ezekre a találkozókra, és itt egyre több ilyen találkozót kezdtek el szervezni, ilyen 3-4 ember majd megmondja, hogy akkor mi merre felé menjünk, és mondtam neki, hogy jól lenne bevonni az embereket, akik ebben dolgoznak és cselekednek, nem a hátuk mögött egyezkedni. De hát ezt sem nagyon értette meg senki, és sok mindenkivel van vitám, és ugye veled is vannak vitáim maga kapcsolatban, hogy jó, jogilag megtehetem, de erkölcsileg nem. És akkor megvannak a viták, hogy akkor szabad-e, vagy nem szabad-e. Azért maradok amellett, hogy valamilyen szinten az ember a cselekedetében el tudja számolni. Szóval magam sem gondoltam, hogy merre megyünk, meg hogy hogyan. Néhány dolgot erről sejtettünk, és megpróbáltunk rá fölkészülni. Aztán, hogy ez mennyire sikerült jól, meg mennyire nem, az nekem egy másik kérdés. Mi volt a dolgoknak a lényege? 2008 után, augusztusa után néhány ember megkeresett engem, hogy ők úgy látják, hogy ez egy elég komoly tervező képességgel rendelkező fiatal ember, hát csinálnia kéne valamit az ország érdekében, és mondtam, hogy nem biztos, hogy én erre bármilyen szinten alkalmas vagyok. Erre elkezdtek lepakolni egy csomó anyagot elő. Így néz ki az ország, így néz ki a szociometriája, így néz ki a gazdasága, ez a múltja, így lopták ki a pénzt, így működik a banki résztartalékra épülő rendszer, ha valaki erre rákérdez, akkor elmondom, hogy működik, hogy semmiből hogyan lehet pénzt gyártani, és itt mindenki elfogadja, hogy nem lehet pénzt gyártani semmiből. És utána, mint az őrült törleszteni, és ha kell, akkor utána börtönbe kerülni érte. Elképesztő. Hogyha semmiből lejárt pénzből, te hogyan leszel börtöntölteni? Ezt Szóval ezeket így végignéztem, én nagyon szorgalmasan olvasó voltam, több mint 600 ilyen tanulmány érkezett hozzám, és ennek a döntő többsége nagyon komoly anyag volt. Tehát kicsit magából is szállt az ember, mert tudni kell, hogy én 1990-ben én abba hagytam a közéletet. 88 nyarától éltem 90-ig a magyar közéletet, és annyira nem, és azt, aki az előadásomat ismeri, tudja, hogy én nem szavaztam még soha egyetlen pártra sem. Soha egyetlen. És méghozzá van azért is, mert fiatalos, és túl sokat olvasó fiatalként, én olvastam egyszer egy ilyen francia úriembertől, aki azt mondta, hogy a pártok valójában nem más, mint a társadalom megtévesztése létrejött szervezetek. És hasonlóképpen működtetik az iskola, az állami adminisztráció és mindenfajta egyéb dolgokat.
minden egyetlen egy dologra épül rá, hogy az emberi szabadságot a lehető legnagyobb mértékben vissza tudják szorítani, és a testi, lelki, szellemi fejlődésnek a lehetőségét azt gátolják, mert hogyha ezt megfelelőképpen gátolják, akkor egy viszonylag alacsony műveltségű, alacsony ismert